Sziasztok! Sok szeretettel köszöntelek benneteket. Új hét, új lehetőségek. Tartsatok velem, nézzük meg, hogy milyen kártyák érkeznek erre a hétre, és a vetés végén, meglepetés kártyából ti magatok fogtok tudni választani. Ezt még nem árulom el előre, hogy melyik kártyát hoztam. A mostani tarot kártyánk, a Light Seers tarot pakli mellett. Először is nézzük meg az új hétre szóló tarot üzeneteket. 2 kártyát fogok húzni. Az első a fő energiakártya, a második pedig az a lap, ami tovább árnyalja, színezi az első kártya üzeneteit, mondani valóját. A hét tarot kártyája a botok lovagja. Nagyon tüzes energia, nagyon gyors előrehaladásról szól ez a lovag. Minden lovag egyébként az előrehaladásról üzen számunkra, de a botok lovagja, a levegő elem tüzes aspektusa, a levegő táplálja a tüzet, egy különösen gyors előrehaladást mutat. Nézzétek meg ezt a kirobbanó energiát, amit itt látunk a képen. És hát nagyon pozitív az ábrázolásmód, hiszen felszabadult örömöt látunk itt, nevetést, vidámságot és jókedvet. Tehát a kártya egyértelműen a pozitív aspektusát hangsúlyozza ennek a kártyának, és számomra most egy kulcs üzenet az, hogy nagyon fontos, hogy hogyan érezzük magunkat így a hétköznapok során. És minél többet tartózkodunk az öröm, a hála, a szeretet magas szintű rezgésein, annál többet hívunk be az életünkbe, mindabból, aminek örülni tudunk, amit szeretünk, és amiért hálásak lehetünk. Öröm, öröm, és még több öröm. Az öröm megélése a jelen pillanatban. Mi segíthet ebben? Én azt a módszert alkalmazom minden nap, többször akár megállok, és megkérdezem, hogy mi az, ami jó nekem itt és most. Mi az, amivel már rendelkezem itt és most, hogy a napomat a legjobbá tegyem. Ugye ezt akár reggel érdemes napindításkor végig tekinteni, végig gondolni. És egy picike kis idő, de már is azt gondolom, hogy máshogy kezdődik a nap. Eleve a napunkat megalapozza, véleményem szerint az, hogy hogyan indítjuk. Reggeli megerősítésekkel, ebből rengeteget készítettem a weboldalon és a Facebook oldalon is, olvasható belőlük számos megerősítés. A mai hála sorozattal is ezt a célt szeretném segíteni, hogy minél többen kezdjük a napot ilyen pozitív gondolatokkal, hogy megalapozzuk az adott napunk pozitív történéseit. És ez természetesen nem azt jelenti, hogy nem történhet semmi, akár bosszúság, vagy olyan, amit akkor negatívnak élünk meg, viszont véleményem szerint nagyon-nagyon fontos az, hogy hogyan állunk hozzá egy ilyen helyzethez. Hogy keressük benne a tanulságot, keressük benne a minket előre vívő, fejlődésünket segítő szándékot. Minden helyzetben vegyük észre ezt a szándékot, ezeket a lehetőségeket. Ugye a botok lovagja nagyon-nagyon gyorsan halad előre, amire érdemes ilyenkor odafigyelni, hogyha egy rengeteg sok élmény történik velünk, és megyünk előre, legyen szó ez akár egy cél megvalósítása, egy élmény, most eszembe jutott akár egy utazás során, hogy annyi érdekességet látunk, és megyünk, mindent meg akarunk nézni, csak nagyon fontos az is, és ugye itt a botok lovagjánál ez különösen jelentős, hogy időnként megálljunk, és élvezzük a jelen pillanatot. Akár egy gyönyörű naplementét, akár egy szépséges műalkotást, bármit. Adjunk időt magunknak arra is, hogy élvezzük a jelen pillanatot, hogy akár elcsendesedjünk egy picikét, befelé tudjunk figyelni. Tehát legyen meg az egyensúly a
nagyon nagyfokú aktivitás és a pihenés, feltöltődés, a feldolgozás időszaka között. Mert bizony a botok lovagja hajlamos arra, hogy túlságosan gyorsan szaladjon előre, és elszalassza ezeket a csodálatos élményeket, ami abból fakad, hogyha belefeledkezik a pillanatba, hogyha egy picit megáll, körülnéz, és mindazt a szépséget úgymond magába szívja, ami ott van jelen. Ami még fontos a botok lovagjánál, hogy hajlamos lehet türelmetlenségre, hajlamos lehet siettetni a dolgok megvalósítását, és esetleg nem látja az azonnali eredményeket, akkor hajlamos ebből a lelkesedésből, ebből a tűzből veszíteni, és már belekapni valami új dologba, míg hogyha van kitartása, van hite, bizodalma a folyamatban, akkor lesz türelme kivárni, hogy az kibontakozzon minden, amit elindított. És nem fog ebbe belekapni, abba belekapni, hanem ez a szívvel, lélekkel, szenvedéllyel való hozzáállása, kitartással párosulva. Ráadásul ugye levegőelem a lovagok, tehát azt gondolom, hogy a levegőelemnél az ötletek, az új gondolatok, a megvalósításra váló gondolatok is jelentősek. És ugye ő meg is valósítja a gondolatait, csak nagyon fontos, hogy legyen kitartása, nagyon fontos, hogy legyen hite és bizodalma a folyamatban, ahogy arról már szó volt. A lovagok, mint udvari kártyák, ritkábban jeleznek szemét, mint a királyok, királynők egy-egy kirakásban, de ha mégis, akkor fiatal férfiakra, hölgyekre utalhatnak. Tehát mutathat például egy olyan valakit a környezetünkben, aki fiatal, energikus, akár tényleg hajlamos így akár fejjel rohanni a falnak, és ilyen esetben mi lehetünk azok akár, akik szeretettel erre emlékeztethetik, hogy időnként álljon meg, töltődjön fel, dolgozza fel az őt ért eseményeket, vagy hogy legyen türelmesebb, akár másokkal is, akik lassabbak, mint ő. Hogyha pedig magunkon vesszük ezt észre, akkor érdemes odafigyelni ezen a héten erre, hogy igen, nagyon gyorsan haladunk előre, nagyon gyorsan meg is tudjuk valósítani az elképzeléseinket. Van szenvedélyünk, önbizalmunk, magabiztosságunk, viszont, ugye, figyeljünk oda, hogy ne váljunk türelmetlenné, figyeljünk oda akár arra is, a botok lovagjánál előfordulhat olyasmi is, hogy ha valami akadályba ütközik, vagy nem úgy alakul, hogy elképzeli, akkor hajlamos kirobbanni, veszekedni, idegeskedni, ezt érdemes tudatosítani magunkban, mikor ezt tapasztaljuk, és nézzük meg a második kártyával, hogy mi az, ami segít, mire érdemes ilyenkor odafigyelni. Hát a Kejhek Ásza lapját kaptuk, és nézzétek meg, ugye nagyon-nagyon hasonló az ábrázolás, mint amiről szó volt, hogy megállok, összekapcsolódom, összehangolódom a belső forrásommal, és egyszerűen jelen vagyok a jelenben, és tudatosítom, hogy itt és most minden rendben. Ugye az ászok új kezdetet jelképeznek elsősorban, olyan kezdetet, ami belőlünk indul el, amire készen állunk. És ugye az érmékásza az érzelmi megújulásról is szól, illetve ugye arról az egyetemes szeretetről, a gondviselés, Isten szeretetéről is, ami ott van jelen, és akár amiről beszéltünk, hogy minden helyzetben felfedezhetjük ezt a minőséget, ezt a csodálatos érzést, tehát ezt, hogy az élet szeret bennünket, hogy a fejlődésünket szeretné segíteni minden helyzet, és nagyon-nagyon fontos, hogy hogyan tekintünk rá. Ugye ezt is jelképezheti itt segítő minőségként a Kejhek Ásza. Ugye a szeretet, ami kiindul a szívünkből, a belső középpontunkból, és ragyog, fénybe borít mindent körülöttünk. Ugye ő itt abszolút a saját középpontjában van, míg ugye az előző botok lovagja karakter hajlamos arra, hogy szalad, és nem áll meg, nem kapcsolódik össze a belső középpontjával, szétforgácsolja magát, illetve a sok-sok élmény, sok-sok impulzus hatására valahogy így kibillen a középpontjából. Ez a kártya pedig azt üzeni, a második, segít abban, hogy összerendeződjünk,
hogy összekapcsolódjunk a belső forrásunkkal, és észrevegyük azt, hogy ugye belülről kifelé teremtünk. Tehát ami miatt esetleg ez a botok lovagja idegeskedik, hogy valami nem úgy sikerült, ahogy ő akarta, ugye amikor viszont a szívtérből teremtünk, szeretettel itatjuk át a vágyainkat, a szeretet hatja át minden lépésünket, áramoltatjuk a szeretetet, szeretjük azt, ahol vagyunk, és szeretjük azt a helyet, amely felé tartunk. Szeretjük azt, ami van, és szeretettel dédelgetjük azt, amit szeretnénk. Hálásak vagyunk azért, amink van, és hálásak vagyunk azért is, amit szeretnénk. Azt gondolom, hogy ez egy belső folyamat, belső munka, amit a második kártyán látunk, míg ugye a botok lovagjánál inkább a külvilág, a külső ingerekre való odafigyelés, és időnként ugye azzal való telítődés után tényleg szükség van arra, hogy megálljunk, befelé figyeljünk, és önmagunkkal is töltsünk minőségi időt. És ha már minőségi idő, következzenek a meglepetés kártyák, 2 csomag is lesz, melyből 3-3 kártyát fogok kihúzni. Az egyik a kényeztető kártyák, a másik pedig az önbizalom megerősítéseket tartalmazó kártyák. Azt gondolom, hogy mind a 2 kártyacsomag hatékonyan kiegészíti a tarotkártyák üzeneteit, tökéletesen rezonál rá, és mindegyikből 3 fogok húzni, 3 csomagot készítek, kihúzom először a kényeztető kártyákat, de még nem mutatom meg, mert 2 oldaluk van. Első, második és a harmadik. Önbizalomkártyák. Első, és így ide is teszem, hogy tudjatok választani. Tehát első, a második kártya, és a harmadik kártya. Kérlek, hogy válasszatok. Akár konkrét témára is kérhettek megerősítést, ha valami foglalkoztat benneteket, vagy akár a mostani időszakra, melyekhez a kártyákat kihúztuk közösen, a botok lovagját és a kelyhekászát. És hogyha megvan, kiválasztottátok, nézzük is meg. Hogyha az elsőt választottad, akkor a te kártyád a döntés lapja, és az útmutatás a következő. Tartsd tiszteletben azt, ami fontos neked. Ami nem határozott igen, az nem. És a megerősítés, hiszek a saját értékességemben, és tudom, hogy megérdemlem a boldogságot és a sikert. Áldás. Hogyha a másodikat választottad, én ezt választottam, akkor a te kártyád a tudatosság lapja. Élj meg tudatosan minden pillanatot, éld meg tudatosan a jelen pillanatot. Pontosan erről beszéltünk az előbb. A dolgok értelme, amit tudni vágysz, az örökké jelenlévő mostban rejlik. És nézzük az önbizalom megerősítést. A fejlődésem az én irányításom alatt áll, és pozitív irányba haladok. És hogyha a harmadik kártyapaklit választottad, a hit a te lapod, higgy. A hit erősödik, amikor úgy cselekszel, hogy nem tudod a végeredményt. Ez is mennyire rezonál arra, amit beszéltünk a botok lovagjánál, és a megerősítés, hiszek magamban, és bátran nézek szembe az ismeretlen helyzetekkel. Milyen érdekes, nézd, hit, higgy, hiszek. Hiszek magamban, hiszek a folyamatban, hiszek abban, hogy minden helyzetben ott rejlik az áruhásáldás, minden helyzet a fejlődésemben segít. Ezek voltak a mai, illetve a heti tarot üzenetek. Ilyenkor, amikor heti kártyákat nézünk, akkor egy hosszabb időintervallumra kérünk kártyákat. Remélem, hogy tudott számotokra értéket adni a mai videó is. Nagy-nagy szeretettel várlak benneteket holnap is. Érdemes követni a tudatkulcsot,
a YouTube csatornán feliratkozni, a Facebook oldalon, a TikTokon, valamint a Tudatkulcs honlapját is nagy-nagy szeretettel ajánlom figyelmetekbe, ahol a napi sorozatok mellett számos kártyából tudtok napi kártyákat húzni, melyeknek a többségét én terveztem, én készítettem. Használjátok, hasznosítsátok, minden nap én ezt kívánom. És akik pedig szeretnének újévi kibővített videós vetést, illetve az újévi online tanfolyamra jelentkeznének jelentős kedvezménnyel, nagy-nagy szeretettel invitálok benneteket, november 15 körül fogom feltölteni ezeket a hasznos információkat tartalmazó bejegyzéseket a honlapra, érdemes tehát ott is figyelni a bejegyzéseket, illetve a Facebook oldalunkat, YouTube csatornánkat és a TikTokot is. Köszönöm szépen a figyelmeteket, kívánom, hogy áldás kísérje minden lépéseteket. Szeretettel, Timke.